délelőtt 10 órakor nyitotta meg kapuit a nyíregyházi hivatásos tűzoltó parancsnokság, és már akkor hatalmas érdeklődés övezte a nyitott szertárt kapuk elnevezésű rendezvényt. A program során országszerte mintegy 400 tűzoltó laktanya várta az érdeklődőket gyereknapon, hogy betekintést nyújtsanak a kicsiknek a lánglovagok életébe. A tűzoltók többek között egy próbariasztással azt is megmutatták, hogyan jutnak el másodpercek alatt a laktanyából a szertárba. Az Országos Katasztrófa Védelmi Főigazgatóság még 2014-ben hirdette meg első alkalommal a nyitott szertárkapukat, amely a gyereknapra esik. Ez azt jelenti, hogy nem csak Nyíregyházán itt a megyében, hanem a megye több mint 20 helyszínén nyitnak meg a szertárkapuk, hiszen közelebb akarjuk hozni az embereket, bemutatni azt, hogy a tűzoltók nap mint nap milyen körülmények között dolgoznak, hogy van egy próbariasztás, illetve azokat a múltat bemutató tárlatokat is a nagy közönség elé tárjuk ilyenkor, amely például itt Nyíregyházán az erdős fordulat számára egy nyíregyházi hivatásos tűzoltóság történetét mutatja be. Ugye a tavalyi évben vette fel a dr. Konti Gyula nevét ez az emlékhely, és számos olyan ereke, illetve maga a milánói győzelem, ami az országban is egy kiemelkedő első tűzoltós sportsiker volt hazánknak. Ezt is láthatják ezen a napon. Ha tetszett a videó, ne felejtsd el lájkolni! Hasonló 360 fokos videókért iratkozz fel a Hírek 360 YouTube csatornájára. Kövess Facebook és Instagram oldalunkat!